Early in the morning, right out of bed. As I looked around, I thought they all could be dead. Walked into the kitchen, right before my eyes stood three empty bottles of a thing I do despise. Sziasztok! Én szeretem a nagy, erős, jól rugózó, gyors, nagy hatótávolságú rollereket. Mostanában is egy Awesome L1-jel járok. Itt van róla a videó, ha még nem láttad. És igazából ezekre a tulajdonságokra szükségem is van, ugyanis egy kis településen lakom, ami 10 pár kilométerre van a legközelebbi várostól, úgyhogy kell a hatótáv meg a sebesség, és ráadásul a hozzánk vezető út utolsó 1 kilométerre kavicsos, tehát a rugózásra is szükségem van, de azt is tudom, hogy nagyon sokaknak viszont ezekre a tulajdonságokra nincsen szükségük. Nagyon sokan vannak, akik csak a városon belüli szaladgálásra akarnak használni egy rollert, és az ő esetükben sokkal fontosabb, hogy könnyű legyen, összecsukva, könnyen fel lehessen kapni, fel lehessen vinni akár a tömegközlekedésre, vagy fel lehessen szaladni vele akár a 3. emeletre, és végre egy ilyen roller is eljutott hozzám, egy ilyet is meg tudok nektek mutatni, ez az iScooter i8, ami mindösszesen 12 kg, a leírása alapján 25 km/h végsebességet és 20 km-es hatótávot tud, és ami a legdurvább, hogy a videó elkészítésekor ma 2025. december 10-e van, 68 000 forintba kerül csak, ami nagyon kevés, és emiatt egy kicsit tartottam is tőle, hogy vajon milyen minőségű lesz, de így, hogy most már néhány próbautat tettem vele, elmondhatom, hogy kellemes meglepetésért minden szempontból, teljesen rendben van ez a járgány, hogyha kíváncsi vagy a részletekre, akkor tarts velem ebben a videóban. Tequila, tequila, tequila nights. Last thing I remember, someone's in my face, telling me his troubles and all the things he hates. Now what is in this liquid that gives you such a high, to make you keep on drinking until you almost die? Tequila, tequila, tequila night. Oh, tequila, tequila, tequila night. Csak néhány alaptulajdonság így egyből az elején, ahhoz, hogy ez ilyen könnyű tudjon lenni, ahhoz az egész váza, a kormányrúd, a kormányfej, maga a kormány és a teljes váz és a futómű is alumíniumból van, meglehetősen, és szerintem az árához képest meglepően szép hegesztésekkel mindenhol, úgyhogy ez teljesen rendben van, és annyira viszont nem vitték túlzásba a súlycsökkentést, hogy elvékonyították volna a dolgokat, úgyhogy minden kellően masszív, és egyáltalán semmi ilyen nyeklés-nyaklás nincsen benne. Teljesen masszív a szerkezet, a leírás alapján 100 kg-s a maximális teherbírása, igaz, hogy azt is írják, hogy a megadott 20 km-es hatótáv és a 25 km/h végsebesség az 70 kg-s teszt személlyel volt elérhető. Nyilván, hogyha nagyobb testsúlyú az illető, minél nehezebb vagy, és minél meredekebb utakon mész vele, annál inkább csökken az akunak a hatótávja. Ez minden rollernél így van. Én egyébként pont ilyen 70 kg-s teszt személy vagyok, úgyhogy nálam tudta is a 25 km/h simán, sőt, egyébként ezt majd mutatni fogom, fel lehet ezt oldani, és akkor egy 29 km/h maximális sebességet is tud. Az Európai Unióban van ez a 25 km/h korlát, ugyanis hát ugye az Európai Unióban ahhoz, hogy ne segédmotoros szabályok vonatkozzanak egy rollerre, ahhoz maximum 25 km/h-val mehet, és akkor nem kell rá kötelező biztosítás, nem kell rá bukósisak, és nem kell rá jogosítvány. Hogyha viszont ennél gyorsabb egy roller, nem tudom, hogy ezt tudtad, de akkor viszont igen, akkor mindezek kellenek rá, tehát én egyáltalán nem vagyok benne biztos, hogy érdemes
feloldani azt a plusz 4 km/óráért, ami ráadásul az én kipróbálásom alapján én azt tudom mondani, hogy hát nem is igazán érezhető. Szóval 25-ig egészen jól gyorsul, de utána már nagyon vérszegényé válik, tehát akkor már tényleg a motor az utolsó erőtartalékait hozza ki magából, tehát ott már igazából el tudja érni a saját órája szerint a 29-et, de ott már elég nehezen gyorsul, és még egyszer mondom, olyankor már a valamilyen fajta járműre való jogosítvány is szükséges rá, hiszen mindenféle gépjárműre való jogosítvány az a segédmotorra már érvényes, és ráadásul kötelező felelősségbiztosítást is kötni rá, mint minden gépjárműre, és bukósisakot is kötelező viselni rajta. Hozzáteszem, hogy én a bukósisak viselését mindenképpen ajánlom minden elektromos rolleren, mert azért, hogyha 25-tel is lefejelsz egy villanyoszlopot vagy egy elétkanyarodó autót, akkor azért meglehetősen súlyos sérüléseket lehet szerezni. Szóval szerintem bukósisakot ne azért viselj meg, ne csak olyan járművön, amin kötelező, hanem mindenen, mert egyszerűen úgy biztonságos. Ahogy mondtam, az ilyen roller kategóriának szerintem a legfontosabb tulajdonsága, hogy kicsi és könnyű legyen, és jól összecsukható legyen. Hát ez egy nagyon-nagyon egyszerű, de mégis masszív ilyen alumínium öntvény mechanizmussal működik. Itt van egy ilyen kis pöcök, amit így kinyitva már is hátrahajtható a kormány, és itt a kormányon pedig van egy ilyen rugós kis mechanizmus, ami ide teljesen magától így beakad a hátsó sárhányon lévő kis kampóba, és így már is cipelhető itt a kormányrúdnál fogva, és ez a 12 kg, ez nem nehéz ahhoz, hogy gyakorlatilag bárki könnyedén cipelhesse, úgyhogy ilyen szempontból ez teljesen rendben van. Nyilván ennek az az ára, hogy ilyen könnyű tud lenni, hogy itt az aljában gyakorlatilag csak ebbe a részbe van egy akku, egy 36 voltos 5 amperórás akku van benne. Ez az én tapasztalataim és alapján is olyan 15-20 kilométeres hatótávra elég, ami egyébként ilyen városba szaladgáláshoz bőven elég, és utána pedig 5-6 óra a teljes feltöltés, azzal együtt is, hogy egy ilyen nagyon pici 1 amperes töltő van csak hozzá, de hát ugye nem nagy az akku, úgyhogy könnyű feltölteni, és ez összesen olyan 200-300 wattóra között van valahol, tehát a mostani 36 forintos kilowattáron számolva ez kevesebb, mint 10 forint egy ilyen feltöltés, tehát gyakorlatilag ingyen lehet közlekedni ezekkel a gépekkel. Escape into another world that's sometimes pretty strange. Hope you can remember what this juice can do. Make you be so silly and act like a fool. One can be so tasty and two might be real nice, but 3 and 4 will open the door for one tequila night. Visszaállítani a kormányt annyi, hogy itt ki kell akasztani, és akkor így felállítani, és utána ezt pedig egy kattintás és már kész is. Igazából ez bárkinek mehet. Amitől egy kicsit tartottam, hogy ennek egyrészt egy darab fékje van csak, ugye elől van a motorja, és a hátsó keréknél van a fékje. Ez egyébként jellemző erre a roller kategóriára, hogy csak az egyik kereket fékezik, a másik kerékben egyfajta ilyen EABS-nek hívja, gyakorlatilag a villanymotor lassít olyankor, amikor az ember fékez, tehát valamennyire rásegít a fékezésre, de mechanikus fék az csak hátul van, méghozzá egy dobfék. Én ettől egy picit tartottam, hogy ez képes lesz majd kellő fékerőt biztosítani, de az az igazság, hogy igen, ezt is a próbaúton kiderült, hogy
teljesen normálisan, megfelelő erősséggel fog ez a dobfék, és ezek a 8,5 colos kerekek pedig elég nagy átmérőjek ahhoz, hogy a kicsit rosszabb minőségű úton, tehát mondjuk ilyen térköves vagy macskaköves úton még egészen normálisan lehet vele menni, mert ez a kerékméret ugye az ilyen kisebb gödrökön, a kövek közti réseken átgördül, hát annál rosszabb útra meg nyilván ez nem való, rugózása nincsen, de igazából a városban erre nincs is szükség, tehát így ez a kerékmérettel egészen normálisan a kicsit rosszabb utakon is még lehet vele közlekedni. A kezelőszervek nagyon egyszerűek, ugye ezen az oldalon van a gázkar, ez egy ilyen lefelé hüvelykujjal nyomkodós, igazából teljesen rendben van, nekem a másik rolleren azon egy ilyen mutatóujjal húzkodós van, tehát igazából az is jó, szerintem a nagyobb sebességre képes rollereknél az előnyösebb, de ennél ez bőven megfelel. Itt a másik oldalon pedig ugye itt van ez a rugós mechanizmus, ami beakad ott lent a sárhányóba, amikor lehajtjuk a kormányt. Ezen kívül van egy csengő, és ugye itt van a fékkar. Ez ugyan műanyagból van, de kellően erős ahhoz, hogy ne hajoljon, amikor használjuk, és ez működteti itt hátul a hátsó keréknél a dobféket, és ahogy mondtam, ez teljesen normálisan fog ahhoz képest, hogy dobfék, én egy kicsit féltem tőle, de teljesen jól meg lehet vele állni. A tegnapi próbaúton ilyen nedves, ködös volt az idő, és szükség volt a sárhányóra, és látod, hogy itt teljesen jól lenyúlik, és itt egy nagyon picit jött csak föl a sár, de igazából ez a sárhányó pont jól megvédi, semmiképpen az emberre már nem jön sár, és nézd meg, a hátsó is kellően hosszú, kellően hátra nyúlik ahhoz, hogy ne tudjon fölfröcsögni a víz, ez teljesen rendben van. Ugye a műanyagból van, tehát arra figyelni kell, hogy erre nem szabad ráállni, vagy az ember sarkát itt megtámasztani, nem arra való, de a funkcióját azt nagyon jól betölti, és egyébként itt van rajta a hátsó lámpa, ami így teljesen jól látható, még nappali fényviszonyok között is, ledes természetesen, és féklámpaként is funkcionál, tehát ha húzod a féket, akkor így valamivel erősebben villog. És lámpa itt elől is van, teljesen jól világít, nagyon erős, tehát így igazából szembe a forgalomban résztvevő egyéb vezetők nagyon jól fognak téged látni. Az más kérdés, hogy a lámpa, nem tudom, itt a képen mennyire látszik, ugye itt a kormányfejbe van építve, és ezért a kormányfej egy kicsit így fölfelé áll, és így a lámpa is egy kicsit fölfelé világít, tehát az utat nem igazán fogja megvilágítani, de jól látszik szemből, tehát a láthatóság szempontjából teljesen rendben van. A kormány viszonylag keskeny, de ez is ebben a roller kategóriában teljesen szokványos. Igazából ennél a 25 km/h sebességnél ez végül is bőven elég, ezzel már elég jól lehet irányítani, és nem igazán hajlamos a kerék a visszafordulásra, tehát így biztonságosan lehet vele közlekedni. Van digitális kijelzője, van itt egyetlen gombja van, azzal lehet bekapcsolni a rollert, és egyébként minden más funkciót is ezzel lehet, ezt majd mutatni fogom. Tegnap egy olyan 5 km körül mentem vele a próbaúton, és ez alatt az 5 csíkból egy fogyott le. Nyilván ez nem azt jelenti, hogy még 4-szer ennyit tudna menni, de a megadott hatótávot nagyjából tudja. És hát ugye gyárilag 3 sebességi fokozat van benne. Az első ez a gyalogos, ez egy 6 km/h, a második az Öko, ami 15, és a harmadik pedig a D, tehát a Drive, a normál mód, ami pedig 25 km/h sebességet tesz lehetővé. Ahogy mondtam, ezt fel lehet oldani, méghozzá úgy, hogy a fékkart behúzva tartod,
és 5-ször megnyomod a gombot, és akkor tulajdonképpen így egy lépéssel így feljebb ugrik minden sebesség, tehát a legalacsonyabb sebesség az öko lesz, ebben az esetben 9 km/órával, a középső lesz a D 19-el, és az S mód, a sportmód lesz a legnagyobb 29-el, de ahogy mondtam, szerintem ez nem éri meg, mert az a plusz néhány km/óra, ahol már amúgy se igazán jól gyorsul, nem biztos, hogy megéri azt, hogy cserébe kelljen kötelező biztosítást kötnöd meg, azt úgy már csak jogosítvány birtokában szabad vezetni, ez sokakat ki is zár, de minden esetre, ha ezeket vállalod, akkor erre van lehetőség. A gomb egyszeri megnyomásával lehet a lámpát kibekapcsolni, a kétszeri megnyomásával lehet ugye a sebességmódok között váltani, a gomb háromszori megnyomásával lehet a km/óra és a mérföld/óra között váltani. Hát nagyjából ennyit tudok elmondani erről a járműről. Igazából ez ennyit tud, ez erre való, hogy az ember a városba szaladgáljon vele, és könnyen fel tudja kapni, könnyen össze tudja csukni. Tulajdonképpen ezt teljesen jól ellátja. Én nem találtam rajta egy olyan tulajdonságot, vagy egy olyan részletet se, amibe bele lehetne kötni, teljesen rendben van, és azzal együtt meg, hogy mennyibe kerül, azzal együtt meg nagyon rendben van. Ja, azt még nem is mondtam, hogy itt ez egy ilyen gumi borítás van a tetején, teljesen jó csúszásmentes, szóval még ez is rendben van. A linkjét berakom szokás szerint a videónak a leírásába, és ott még egy kedvezménykupont is kaptam a gyártótól, azt is fel tudjátok használni a vásárlásnál. Hogyha megtetszett, ezt közvetlenül a gyártó küldi ki valami európai raktárból, szóval annyi az ára, mennyi ingyen szállítás, se vám, se semmi nincs rá pluszba. Úgyhogy na, szerintem tök jó. Én meglepődtem, hogy ennyi pénzért ennyire rendben lévő, egyben lévő, masszív és jól működő rollert lehet már kapni. Remélem, hogy hasznos volt a számotokra ez a videó, hogyha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, esetleg, hogyha van lehetőséged, akkor nyomj egy hype-ot is, és iratkozz fel, ha még nem vagy, mert hasonló videók is jönnek a jövőben is. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!